Üdvözlet mindenkinek New Liberty-ből, ebből a New York inspirálta városból, és hogyha már New Yorkról beszélünk, akkor nincsen New York Central Park nélkül, úgyhogy a mai alkalommal arra gondoltam, hogy akkor meg fogjuk tervezni a magunk Central Parkját. A Central Park az nem más, mint New Yorknak a tüdeje, ahova a lakosok el tudnak menni, akár vasárnap, vagy akár egy lazább hétköznapi délután. Éppen ezért nem kéne, hogy olyan nagyon-nagyon messze legyen a várostól, ugye itt még jó sokáig lehet terjeszkedni, de ezt a részt már inkább a Bronxi résznek szánnám, illetve majd ahogyan itt nevezni fogjuk, úgyhogy arra gondoltam, hogy most tulajdonképpen ahol vagyunk, itt a West 11th Streetnél elkezdhetjük megépíteni a Central Parkot. Viszont az nagyon rosszul néz neki, hogyha az autópálya ketté vágná ezt a jelentős létesítményt, illetve létesítménykomplexumot, úgyhogy az lesz az első lépés, hogy itt el fogjuk süllyeszteni ezt az autópálya részt méghozzá a föld alá. Ehhez pedig akkor pauzálom is a játékot, és megnézzük mindjárt, hogy milyen lehetőségeink vannak. Igazából itt nincsen értelme, hogy a föld fölött legyen az autópálya, hiszen nincsen kapcsolat, nincsen kereszteződés, és ráadásul egyébként ez egy kisebb autópálya, mert összesen kétszer egy sávos. Még egy picit húzom, és akkor itt fogom elsüllyeszteni a föld alá, lehetőség szerint. Lehet, hogy nem is fogja teljesen engedni magát. Ebben az esetben akkor levesszük a léptéket, és így már jó lesz. Ez az egyik oldal, és a másik oldal pedig értelemszerűen itt lesz. És itt ezt azért nem lehet megoldani, mert itt van a távvezeték is, illetve a víz és szennyvízvezeték is, úgyhogy akkor azt fogjuk csinálni, hogy itt kötjük össze a föld alatt a távvezetéket, és most már engedni fogja végre. Innentől kezdve tulajdonképpen ez szabadon húzható, és meg is van az autópálya kapcsolat, még ezt itt célszerű visszaépíteni, és akkor innentől kezdve már tudunk dolgozni ezzel a Central Parkkal. New Yorkban a Central Park az téglalap alakú, tehát itt is a téglalap alakú elrendezést fogom választani, ami azt jelenti, hogy így a 7th Avenue az tulajdonképpen lehet egyenes is. Most ez azért nem teljesen egyenes, mert itt viszont nem rendeztem megfelelően a terepet, illetve akkor a Park Avenue az végig mehet, a Fifth Avenue az meg fog szakadni egy időre, mondjuk úgy lehet erről gondolkodni, hogy majd itt fog megint menni, itt valószínűleg egy picit el kéne süllyeszteni, de az is lehet, hogy nem kell, hanem azt is lehet mondani, hogy majd későbbiekben folytatódni fog, mert így már megvan ez a jellegzetes téglalap alaprajz, és tulajdonképpen itt, hogyha akarnám, akkor ezt a részt még kitelepíthetném, most nem akarom, mert így is elég nagy helyünk lesz. Itt, ami fontos, hogy ezt a két utat, ezt kössük össze valahogy, itt sérül egy kicsit a sakktábla elrendezés, de hát annyi baj legyen, és akkor ez a terület lesz majd az egész Central Parknak a helye. Ez már tulajdonképpen így nem lenne rossz, de hogyha még egy picit nagyobbra akarjuk, és miért ne akarnánk nagyobbra, akkor még itt ezeket is ki lehet telepíteni, és ezt most meg is fogom tenni, beleértve, hogy ezt az egyetemet is át fogom rakni ide. Itt a 6. Avenue is meg fog szakadni, a 7th Avenue-t pedig mindjárt visszaépítem. Itt azért fontos, hogy ez teljesen sima legyen, de nem kellett olyan nagyon sokat dolgozni vele.
Seventh Avenue visszaépül, mint ahogyan a buszmegállók is visszaépülnek, és akkor innentől kezdve ezen a jó nagy placon lehet kialakítani a mi Central Parkunkat. Valószínűleg, hogy még ez a rész is bele fog esni a Central Parkba, bár ez már az északi része lesz neki nagyon, de muszáj, mert itt a vasúti műtárgy miatt nem tudom ezt úgy elvezetni, ahogyan szeretném, átépíteni pedig igen macerás lenne. Ide még azért be lehet húzni plusz egy utat, hogy azért mégiscsak legyen itt neki egy lezárása, és ezt is 180 fokosan kéne megtenni. Oké, megvan akkor az alaprajz, és akkor nézzük, hogyan fogom kialakítani a Central Parknak az út szerkezetét, utána pedig a benne található parkokat. Arra gondoltam, hogy célszerű ezt sétáló utcákkal megoldani, és a sétáló utcák tulajdonképpen ugyanazt a funkciót fogják ellátni a parkon belül, csak a gyalogosok számára, mint hogyha utakat húznánk, tehát az A-ból B-be megoldás fog érvényesülni, ami azt jelenti, hogy például rögtön ezt a két utat össze lehet kötni, így egy kicsit érdekesebb, változatosabb lesz, mint hogyha csak sakktáblaszerűen építenénk az egészet, realisztikusabb hatást fog nyújtani, és itt is ezt a részt össze fogom kötni, mondjuk akár ezzel is lehetne, vagy akár lehet ezzel a résszel is, ez talán még jobban is néz ki. Itt egy picit megtörik az út, ez nem a legszerencsésebb, tehát ezt célszerű úgy átépíteni, hogy törés nélkül menjen, ide pedig rögtön be lehet építeni akár egy közepesen nagy, vagy akár egy nagy körforgalmat. Szerintem mondjuk a közepesen nagy, ez teljesen jó lesz. Ez lesz tehát akkor az alaprajza, ami parkunknak, és akkor el lehet kezdeni behelyezgetni a különböző park létesítményeket. Ezekből szerencsére most már igen sok található a City Skylines 2-ben, kisebb, illetve nagyobb parkok is. Arra kell igazából csak figyelni, hogy ne túlságosan zsúfoltan helyezzük el őket, illetve hogy megfelelően tudjanak érvényesülni az egyes létesítmények. Most még Bridges and Ports-os parkokkal nem is fogok építkezni, hiszen enélkül is nagyon jól meg lehet oldani ezt a dolgot. Itt egy picit meredeken kanyarodik az út, de azzal nincsen semmi baj. Sok park az nemrég még nem is volt a City Skylines 2-ben, viszont minden egyes park elérhető a legutóbbi frissítés óta, tehát én semmifajta modot nem használok, ebbe a játékban Region Packs-es modokat kivéve. Próbáljuk meg minél változatosabban letenni ezeket, és érdemes arra koncentrálni, hogy a zöld felületet részesítsük előnyben, illetve hogy minél szorosabb legyen a parknak a beépítettsége, de ne legyen túl zsúfolt. A leisure venues-ös épületek szintén jó szolgálatot tudnak tenni, mint ahogyan a nagyméretű sportparkok is, például ide egy ilyen amerikai focipályát is nyugodtan le lehet rakni. Ami mellé pedig nem akarunk épületet építeni, ott nyugodtan használhatjuk a sima gyalogutakat, a sétáló utca itt most azt a funkciót látja el, hogy mellé tudjunk építkezni. A Central Parkon belül én egyéb épületeket most nem terveznék, pontosan azért, hogy érvényesülni tudjon a parknak a sajátos hangulata. És néha némi átépítésre is szükség van, de ez a Hedge Park az egyik nagy kedvencem, az egyedi formája miatt, meg amiatt is, hogy ez jól integrálható a parkba, hiszen minden oldalról összeköthető úttal. És akkor így tovább lehet folytatni ezt az egészet egészen odáig, amíg
be nem építettük a park területnek az egészét. Ide egyébként még szerintem el fog férni egy hosszúkásabb park, akár mondjuk a Leisure Venues-nek ez a Dockyard Lounge parkja, ami így akkor rögtön megteremti a lehetőséget itt az evésre, illetve az ivásra. Nem feltétlenül ragaszkodok a városi park kialakításánál az eredeti tervekhez, mert hogy az eredeti Central Parknak a közepén tó, színház, és így tovább nagyon sok minden található, de azt gondolom, hogy ezt így is eléggé jól be lehet építeni, és ami még hiányzik, hogy rendesen be legyen fásítva a park terület egésze. Többfajta fával természetesen, és akkor a továbbiakban ez majd itt még bővíthető, még esetleg ide lehet valamilyen kisebb parkot letenni, csak hogy ne legyen ez itt olyan üres, és akkor lényegében el is készültünk a mi Central Parkunkkal, és a mai rész a továbbiakban pedig akkor arról fog szólni, hogy hogyan építjük be a környékét. Most már szerencsére elkezdett újra jönni a kereslet az irodákra, úgyhogy akkor én azzal kezdeném, hogy egy-két nagyméretű irodát ide beépítenék, mivel itt jön a metró, és hogyha föld alá nézünk, akkor ez itt látszik is, hogy már megépítettem a másik vágányát is a metrónak, ez majd egyértelműen a Fort Avenue-n fog tovább jönni. Ide a nagy irodás részre, úgyhogy most, amikor a nagyobb méretű irodákat építjük, akkor ennek is ki kell majd hagyni helyet, ami azt jelenti, hogy már meg is építem, mondjuk ide, a Central Parki megállót, egyelőre ezt akár még le is lehet zárni, mert azért elég jelentős költséggel fog járni. Most ahogyan a parkok megépültek, érdekes módon úgy pörgött föl az irodákra való kereslet is, ami nagyon-nagyon jó, mint ahogyan említettem, az irodák számomra nemzetköziek, tehát a francia nagyméretű irodákon kívül minden iroda el fog férni ide. A francia nagyméretű iroda is csak azért nem, mert az inkább a közepes méretet fogja idézni, a közepes vagy a kicsi méretet. Hát ez egy nagyon jó kérdés, hogy ide be tudnak-e menni majd a delikvensek, szerintem nem, úgyhogy próbáljuk meg, persze pont most épült ide ez meg, próbáljuk meg itt mögötte valahogy hogy elvinni az utat. És igen, végül ez sikerült, ide pedig akkor már jöhetnek is majd a házak hosszú tömött sorban, de ugye a házakat pont nem akarja, úgyhogy lehet, hogy ide is akkor jöhetnek inkább, de már kisméretű irodák. Aztán persze nehogy túlépítkezzünk belőle, ennek a veszélye azért mindig megvan, hogy bármelyikből is túlépítkezünk. Az irodák esetében a közöket már szeretem ilyen kisebb méretű parkokkal kitölteni, ki is lehet terjeszteni az ajzatot, és akkor így ez így sokkal jobban fog kinézni, és rögtön akkor megépítem a metrót is egészen idáig. Itt majd arra kéne még gondolni, hogy ide is célszerű lenne majd egy megállót betenni, ezt maximum ide tudom elhelyezni, ami így viszonylag közel van a másik metró megállóhoz, de hát, hogyha nem express metróról beszélünk, akkor bizony New Yorkban is igencsak közel 4-5 utcányi távolságra tudnak lenni egymástól a metróállomások. Ez még nem teljesen jól jön össze.
így most már jó lesz. Ez már 3 darab megálló, és még csinálni tudunk majd egy negyediket is, amely már itt lesz majd az Uptownnál. Ehhez, mivel itt több busznak a végállomása is található, illetve több busz is átmegy, tudunk építeni egy buszállomást. Ez a City Bus Station, ez eléggé jól néz ki, ez újonnan jött be a játékba a 2025-ös november végi frissítéssel, úgyhogy most ezt fogom megépíteni. Azért ezt a buszállomást választom, mert ehhez rögtön jár egy ilyen beépített metróállomás is. Egyetlen egy dologra érdemes figyelni, amikor itt építkeztek, hogy ha távvezeték van, és azt nem fogja jelezni a játék, hogy amiatt nem tudja lerakni, akkor azt el kell takarítani. Ezt most akkor arra föl tudjuk használni, hogy ide bekötjük ezeket a buszvonalakat, és ami még idáig jött el, azt is ide központilag be lehet kötni. Így akkor létre tudunk hozni itt is egy intermodális csomópontot, és lehet hozzáadni parkolókat is. Szerintem ezt itt ki is fogják használni. Innentől kezdve indulhat a 2-es számú metróvonal. Csak egyetlen egy dolgot kell még megtenni, itt ezt a részt ezt be kell kötni, mert hogy ugye valahogyan el is kell, hogy jusson a kocsiszínből az állomásig. És hogyha nincsen kapcsolat a 2 vonal között, akkor az nem fog menni. Még akár itt is meg lehetne ezt húzni, csak ez már itt nagyon problémás. Úgyhogy így majd kijön ebből a kocsiszínből, elmegy egészen a vonalnak a végéig, ami praktikusan most még a főpályaudvart jelenti, és akkor így 4 megállón keresztül fog tudni majd közlekedni a 2-es számú metróvonal, amely pedig szerintem a kék színt fogja kapni. És így akkor egy újabb észak-déli kapcsolatot tudunk átadni a nagy érdeműnek. Egy darab metró már meg is kezdte a működését, csak lemaradtunk róla, mikor kijött a dipóból. Ugye mivel ezek viszonylag rövid vonalak, de a későbbiekben ezek majd nagyon hosszúak lesznek, ezért csak egy-egy kóricál, ezt még itt beaktiváljuk, befejezem akkor itt az úthálózatnak a kiépítését. Próbálom azért a lehető legjobban megtartani a sakktábla elrendezést. Abban különbözik ez a térkép a New York térképtől, hogy New Yorkot nem szeli át egy ilyenfajta autópálya, illetve alagútrendszer. Az alagútrendszert már én alakítottam ki, de az autópályát azt készen kaptam. Az autópályát azt muszáj volt elsüllyeszteni a föld alá. Itt ezt a küldöszekekkel le lehet zárni, és akkor ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen ugye itt van az East First Street, ezt lehet hosszabbítani egészen a partig. Itt ezt be lehetne kötni, de olyan nagyon nincsen értelme, inkább jobb, hogyha ezt itt lezárjuk, mert eléggé csúnyán néznek ki, és ráadásul dugókat is okozna, hogy itt van egy viszonylag nagyforgalmú csomópont, és pluszba még ide ráterheljük ezt a forgalmat. Sokan panaszkodnak miatta, hogy a City Skylines 2-ben sokkal többet kell foglalkozni a forgalomszervezéssel, illetve a tömegközlekedés, valamint egyáltalán az utaknak a megfelelő kialakításával, ami bonyolultabbá teszi azt a játékot, amely amúgy is összetettebb, mint a CS1. Legalábbis a probléma megoldás szempontjából. Ugye itt azért nem mindegy, hogy hogyan helyezed el a gyárakat,
nem mindegy, hogy milyen tömegközlekedést választasz, a taxiknak is van jelentőségük a városon belül. Apropó taxik, egyébként annak ellenére, hogy New Yorkról van szó, én még nem építettem taxiállomást, úgyhogy akkor ezt az adósságomat most bepótolnám, és jöjjenek a taxik városszerte, elsősorban olyan helyekre, ahova buszok kevésbé jutnak el, illetve ahol vagyonosabb emberek laknak, vagy feltételezzük, hogy vagyonosabb emberek lakhatnak, mert hogy a taxi azért mégsem egy olcsó mulatság, itt sem. Még ide a New Gurney részbe is teszek, sőt lehet, hogy ide lesz a legjobb, hogyha ide is el fognak tudni jutni a taxik. Illetve hát van egy olyan fejlesztése a taxi állomásnak, amelynek segítségével, hogyha ezt a dispatch centerbe aktiváljuk, akkor bárhová lehet a taxikat hívni a városon belül. Közben pedig már több mint 100 000-es profittal büszkélkedhetünk. Vissza akkor az elnevezésekhez, megnézem, hogy mennyire van beépítve, szerintem ez teljesen jó. Ez lehetne a 14. Street, ugye ez végig is megy, ez lesz, így külön a Park Street, adunk neki egy ilyen megnevezést. Érdekes, hogy egyébként a személytelepnél ér véget. Vonalában lesz a külvárosi buszállomás. Innentől kezdve pedig akkor csináljuk meg már normálisan ezt az Uptown részt is, könnyebb lesz majd beépítkezni. Itt szerintem nyugodtan lehet használni részben a szegélyes utakat, mert hogy ide majd akár a hajóállomás is mehet. Itt ez egy ipari része a városnak, ezért ide nyilván nem fogok elegánsabb lakó negyedeket tervezni. Az egy másik kérdés, hogy esetleg a későbbiekben majd ezt az egész Miskulanciát itt ki lehet telepíteni, viszont ide már majd jöhet tovább a hajó is, tehát lehet, hogy érdemes lesz azt is megcsinálni, hogy mondjuk itt folytatólagosan beépíteni egy hajóállomást, megnézni, hogy hogyan tud ez itt működni. Itt ahhoz, hogy ez meg tudjon maradni, ezt a First Avenue-t, amit szintén átnevezett önkényesen Overbrook Streetre, ezt meg kéne csinálni szegélyezetten, és így már jó lesz. Jöhet a Narrow Boatway, és akkor innentől kezdve megvan az elméleti lehetőség, hogy itt is megjelenjen a hajó. Ide még mindenképpen valahova szeretnék, ahova elfér, hajóállomást beépíteni. Most még ezt szabadon lehet változtatni, és az lenne jó még, hogyha itt is lehetne egy hajóállomást berakni, mert hogy ide még jelentősebb fejlesztéseket lehet tervezni. Amikor ilyen jelentősebb fejlesztéseket terveztek, akkor egyébként érdemes, mielőtt bármit építkeztek, lenyitni a residentál fült, mert például mondjuk az East 13th Street-től fölfele már ne nagyon tervezzünk semmit, majd maximum esetleg ide, a First Avenue-nak a északi részére. Itt van nekünk még egy kis szénerőművünk, ettől majd egyébként simán szabadulhatunk is a későbbiekben. Viszont most arra gondoltam, hogy még egy pici területet nyerjünk már ki ennek a folyónak, azért, hogy normálisan el tudjon férni a hajóállomás. Most ezt még itt szabadon lehet változtatni. Ahova elfér, például ide, ezt be lehet építeni, a szűk keresztmetszet mindig a hídnak a lába. Itt ezt erre is meg fogom építeni, azért, mert hogyha nagyon beindul az üzlet, akkor a későbbiekben akár lehet az, hogy ide a Queens részre is átjön majd a hajó,
akár egy másik viszonylat is, sőt, még az is lehetséges, hogy ide majd egy vasútállomást is létesítek, akár hogyha addigra lesz ilyen, akkor magas vezetésben. Akkor most, hogy ez a fejlesztés megtörtént, nézzük, hogy mi az, amire igény van. Én úgy látom, hogy a rezidentálokra való igény az töretlen, bár 5,3%-os a munkanélküliség, viszont jó pár épület nem tud megélni a városban, úgyhogy mielőtt a keleti részt elkezdenénk fejleszteni, azelőtt nézzük meg, hogy hogyan tudunk keresletet teremteni ezeknek a kammersáloknak. És akkor kezdjük ezzel a résszel. Igazából azt megnézem, hogy jelen pillanatban mekkora a ferrynek a kihasználtsága. Hát 5% az nem egy olyan nagyon acélos, de mondjuk már nem feltétlenül hosszabbítanám, talán csak úgy, hogy valahol ki kéne majd alakítani egy olyan intermodális vagy intermodálisabb csomópontot, ami majd mind a két járatot ki tudja szolgálni. Ez majd még idő lesz. Alapvetően a rácsszerkezetű elrendezés ellenére is sikerült -2-t kapni a forgalomra, úgyhogy akkor ez azt jelenti, hogy nézzük át a buszvonalakat, hogy mi az, amit jól használunk, mi az, amit nem jól használunk. Itt például ez a 7th Avenue Bus, ezt nem igazán használják, eléggé szerencsétlen a vonalvezetése is, és ráadásul van, ami pótolja az ő funkcióját, tehát akkor ezt meg lehet szüntetni, és helyette mindjárt csinálok egy olyat, ami a Fifth Avenue-n keresztül megy, úgy, hogy a Central Parkot is érintse. Van nekünk egy ilyen New Gurney Connectünk, ezt elég sokan használják. Ez nem az 5. Avenue megy, tehát itt a számozással van probléma, csak nagyon kis részben megy az 5. Avenue-n, de mivel a 3. Avenue-ról indul, ezért akkor ezt átszámozom 3-asra, és akkor most fogom létrehozni az 5-ös buszt, amely szintén innét fog indulni a buszállomástól. Ez az, amit át lehetne építeni egy központi ferry terminállá, és akkor itt minden egybe össze tud jönni. Tehát akkor alakítsunk ki egy központi hajóállomást, erről a szerencsétlen szigetről még lecsípek egy darabot, de muszáj lesz, hogy elférjen a hajónak az útvonala, és még olyan igazi nagy kikötőt nem is építettünk. Jöhet a Narrow Seaway, vissza a Narrow Boatway. Úgy látom, mintha eléggé szennyezett lenne a víz, vagy lehet, hogy csak az árnyékok réfálnak meg, és kellene nekem ide valahova egy ferry terminál. Na, ennek a megépítése lesz gyönyörű szép feladat, ami azt jelenti akkor, hogy ezt az egész Key Drive-ot át kell építeni, és itt minden költözni fog hirtelen. Próbáljuk meg ezt úgy megépíteni, hogy minél hosszabb egyenes szakasz legyen, de még így sem engedi. Még egy picit, akkor ezt kiterjesztem. Ide jöhet a ferry terminál, próbáljuk meg, akkor ilyen ferdén. Hát akkor lehet, hogy megválunk ettől a szigettől, mert egyszerűen nem fogom tudni, hogy megoldani azt, hogy minden elférjen. Ugye nekem ez a Narrow Seaway kéne, már vissza is fordult ez a szegény hajó, úgyhogy akkor ezt csak úgy lehet megoldani, hogyha ezt itt eltakarítjuk, az egész szigetet, és ráadásul, hogy minden szép és jó legyen, még a vasúti hidat is át kell ám építeni, valamint még itt is kell valamit fazonírozni. Próbáljuk meg azt akkor, hogy ezt itt visszaszedem, és így lesz jó. Most ezt azért vezessük be ide, így most már jó lesz. És akkor ugye itt az a probléma, hogy
Ez túlságosan alacsony, tehát akkor lehet, hogy még egy hidat kéne építeni neki, hogy akkor ilyen 2-ös hiddal fog ez megjelenni, vagy azt is lehet csinálni, hogyha ez így nagyon nem megy, már pedig úgy látszik, hogy most nagyon nem akarja az igazságot, hogy az egészet elsüllyesztjük egy alagútba, és az a legtisztább megoldás. Kevésbé látványos, de hát sajnos nem lehet mit csinálni, hogy itt is próbál megtréfálni. Oké, és ügyeskedni kell vele, és akkor így most már helyre tudott állni a világrendje, mondjuk a kilátás is jobb lett ezáltal, még azon is gondolkodom, hogy ez itt annyira csálé, hogy ezt át lehetne akkor építeni, de úgy tűnik, hogy ez már itt nem fog működni, csak akkor, hogyha újra építem ezt az egészet, de valószínűleg, hogy meg fogom ezt tenni, mert azért úgy mégiscsak szebben fog kinézni. Az eredeti elképzelés az volt, hogy nem fogunk elférni, de közben meg kiderült, hogy mégiscsak, és akkor így már jó lesz. Ehhez lehet fölépíteni egy buszterminált is. Szerencsére ez már a saját területén belül fog kiterjedni, úgyhogy akkor ezzel nem lesz gond, és igazából hát az lenne, hogy amilyen 8-as, 3-as és így tovább volt, meg majd a leendő 5-ös busz is, az szépen ide be tud költözni, mind. Így létrehozzuk az intermodális csomópontot. Ide persze egy megálló azért bekerülhet a városházához, ez viszont itt akkor megszüntethető, mert van már új buszterminálunk, és akkor a metrót is le kéne ide vezetni, és ez tulajdonképpen egy isteni szerencse, hogy ez itt elfér. Aztán majd meglátjuk, hogy be is tudjuk-e kötni. Alapvetően egyébként be lehetne kötni, csak ugye az a probléma vele, hogy túlságosan nagy lenne itt a kanyarulat, és akkor ilyenkor kell elkezdeni azon gondolkodni, hogy ugyan mit csináljunk, csak úgy tudjuk megoldani, hogyha ez itt így visszakanyarodik, a City Hall Station megszűnik, és lesz egy South Ferry nevezetű station, ami egyébként van egyébként is New Yorkban. Csak nem ekkora intermodális csomópont. Még azért megpróbálom azt, hogy de ez itt esélytelen, hogy de nem. Nézzünk csak ide. Pont be tudom ezt húzni. Akarnám, akár egyébként ilyen körjárat is lehetne, de most nem akarunk körjáratot. Kivéve persze akkor egyébként, tehát az akár működhetne is, hogyha itt az lenne a cél, hogy az irodákat is föltárja. Csak az annyira csúnya lenne, mert akkor inkább egyvágányú vonallal lenne érdemes megoldani, hogy inkább ezt a megoldást választom, ide szépen lemegy, és akkor innét majd az irodákhoz oda tudják hordani az embereket, és itt pedig már jöhetnek a nagyméretű irodaházak, összes high density office. Közben pedig a telet is a nyakunkba kaptuk, és akkor ez pedig a South Ferry Terminal. Egyébként az ember, hogyha akarja, akkor ezeket még tudja bővíteni, de csak ott, ahol ilyen control point van, tehát ezt még, ha akarnám, akkor tovább is tudnám húzni, és akkor innentől kezdve van egy jó kis intermodális csomópontunk, és így a hatalmas nagy havazásban akkor indulhat is az 5-ös busznak a tervezése. Itt egyébként ebben nem vagyok biztos, hogy ez itt nincsen megtekeredve, ez a New Guernsey Connect, mindjárt meg is nézzük, de bizonyám itt valami nem kóser, akkor ezt helyre is tudjuk állítani. Ez itt nem jó, miképpen sem. Ez a 3-as, ez már rendben van, és ez pedig akkor a 8-as, 8 Avenue Local. 8-as, ami amúgy meg az 5-ösnek a vonalán megy. Érdekes. És ez az, amire azt mondtuk, hogy 1%-os kihasználtsága van. Hát ugye nem véletlenül, mert hogy igazából nem igazán jó helyeket tár föl.
lehet, hogy akkor el lehetne gondolkodni azon, hogy ez is menjen át inkább New Guernsey-be, és akkor ez lenne az 5-ös, nem is hozok létre én akkor itt most új buszvonalat, hanem a meglevőt visszaszedjük, ezt majd valahogy máshogyan fogom megoldani, mert azt szeretném, hogy akkor legyen egy olyan vonal, ami bemegy a Central Parkba. Na most sétáló utcán busz megállót építeni, az alapvetően a halálkategória, mert nehezen látszik, hogy hogyan, milyen irányba megy, de azért megteszem, ami tőlem telik, és arra gondoltam, hogy akkor esetleg akár az is lehetne, hogy ez is átjöjjön New Guernsey-be majd, mert hogy itt létre szeretnék hozni majd egy új gyárnegyedet a későbbiekben. Szerintem most viszont elég lesz még egyelőre, hogyha eddig az Uptown Stationig fog menni a busz, így ezt szépen ki lehet húzkodni. Egyszer, kétszer. Ez ugye dinamikusan változik, ahogyan húzom. Ez egy jó nagy kapacitású buszállomás, már csak a visszafele részét kell megtalálni, az itt fog jönni. Itt van Fifth Avenue Local, Fourth Avenue Bus. Így most már jó lesz, és akkor még annyit kéne megtenni, teljes tisztelettel, hogy ez menjen erre, nyugodtan, és viszont ide még be tudunk építeni a metróállomáshoz 2 darab megállót, vagyis egy megállópárt. Innentől kezdve akkor rendes közlekedésünk van. Hát ez mondjuk itt eléggé szerencsétlen, hogy ez így tárja föl, tehát itt ez látszik, hogy újra gondolásra lenne érdemes, finoman fogalmazva is, próbáljuk meg logikusabban vezetni az egészet, majd maximum, hogyha kelleni fog még egy, amelyik az Uptown-t föltárja, akkor majd építünk még egyet, mondjuk egy keresztirányút. Így is az egészet megkerüli ez a 4-es busz. Ami pedig az 5-ös buszt illeti, akkor az 5-ös busz az lesz a Central Park Local. Kaptunk a nyakunkba egy gyönyörű telet, forgalmi dugókat, amiken valószínűleg az enyhítene, hogyha több parkoló lenne, bár 981 a kapacitás, és csak 328-an parkolnak, de szerintem akkor valamelyest azért megpróbálom növelni a parkolónak a kapacitását. Itt ezek beépültek, de eléggé rondán, nem erre számítottam igazából, akkor lehet, hogy mögötte csak kialakítok egy placot, és nem is erőltetem ide, hogy beépüljenek más épületek, mert igazából annak nincsen értelme, hogyha nem jól néz ki. Oké, így akkor most van egy szürke placunk, a későbbiekben majd ezt lehet fejleszteni, amit pedig még lehet fejleszteni, az a városháza. Egyrésztről van egy ilyen városi bíróság, amely 50%-kal csökkenti a reakció idejét a rendőrautóknak, illetve van egy ilyen tervező iroda, amely pedig 5%-kal csökkenti a költségét az épületek szintlépésének. És akkor ezt is sikerült szépen kialakítani. Itt még látszik a fáknak a maradéka, a víz alatt itt találhatóak, de ezt, hogyha ilyen narrow boatway-t odahúzol, akkor ezt ki lehet egyengetni. Nézzük, mi az, amire még szükségük van. Hát természetesen általános iskola, az mindenképpen kelleni fog nekik. Megnézem, hogy ez a francia típusú elférne valahova, mert akkor ide viszont lehet akár egy francia negyedet is létrehozni, hiszen New York nemzetközi, és éppen ezért New Liberty is nemzetközi város. Abszolút jól néznek ki, a városháza mögé egy park is, de az nem fog ide férni. Akkor lehet, hogy maradunk a sima high density housingnál, ebből 3 lerakok, és ide még egy kicsike park és játszótér.
Hú, de retek ronda lett ez itt. Ez nem tetszik így. Valószínűleg, hogy akkor ami célszerű lehet, az óvárosi épületek. Most jobb ötletem már tényleg nincsen. Még itt megnézem, hogy mit lehet ezzel alkotni. Nagyon sok mindent nem. És megnézzük, hogy még milyen buszvonalra lesz szüksége esetleg a tisztelt lakosoknak. Majd biztos, hogy szükségük lesz egy Second Avenue vonalra, vagy akár ez lehet First Avenue is. Majd meglátjuk, ez lesz majd az 1-es vagy a 2-es. Itt látszik egy elég nagy üres rész, ide én már igazából csak parkot építenék be, pontosabban ezt a jó kis teraszos épületet, és köré semmi más, csak fákat telepítenék, illetve a zöld felületet húznám meg. Most mivel 36 000 XP-t kéne elérni a következő szinthez, ezért innentől kezdve ugyanaz lesz a szabály, mint Port Shadow-ban, hogy csak fél szintet játszunk le egy-egy alkalommal. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. A folytatás jövő héten, amikor terveim szerint beépítjük majd a keleti partrészt is. Hogyha tetszett ez a tartalom, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Találkozunk következő hétfőn, de addig is figyeljétek az Andrew City Life-ot, hiszen újabb, érdekes és izgalmas játékok jönnek a gazdasági, stratégiai és városépítő játékok világából, és hogyha szeretitek az angol városépítést, akkor az Andrew Plays Cities csatornámat is tudom nektek ajánlani, ahol csak City Skylines 1 és 2 tartalom található, és csak is angol nyelven. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!